Hello mindenki, én Norbi vagyok, és itt van a Spacecraft Reloaded. Úgy voltam vele amúgy, hogy ugye csináltam egy szavazást, hogy eldönthettétek, hogy most mi legyen a sorozattal, hogy újra kezdjem az egészet a nulláról, vagy legyen már valami alap, vagy hogy visszacsináljam azt az eddigi progresszem izé, vagy hagyjam az egészet a fenébe. Azt szavaztátok, hogy az egészet újra, de úgy voltam vele, hogy azért egy minimálisan így hát minimálisan így bekészülök az egészre, hogy ne kelljen minden teljesen nulláról nézni, az lehet nektek is, és nekem is unalmas lenne. Itt rosszul mondtam pont, hogy az lett megszavazva, hogy minden vissza legyen addolva. Szóval, mind elkezdtem itt egy ilyen survival világot, így az egyik modpacken belül. Az az igazság, hogy ez nem ugyanaz a modpack, ellenben nagyjából ugyanazok a dolgok vannak benne, egy-két új moddal persze. Szóval na nézzük is amúgy, hogy eddig mire haladtam. A térképen megjelöltem már pár dolgot, meg itt felfedezgettem. Szóval itt a térkép, ugye itt így innen vándoroltam el így idáig, itt egy falu, itt pedig egy bánya, meg egyéb. Ebben a részben igazából a széngenerátor és egy-két ilyen spacecraftos dolog lesz a célunk, ugye, hogy ezeket elkészítsük, illetve talán az, hogy csináljunk neki egy méltó helyet, egy olyan platformot, valamit, ahol lehet ilyenekkel dolgozni. Na most én előkészültem nem kicsit ércekből, tehát több csákányú is beletört, de itt rengeteg érc van. Alanytól kezdve innen is itt is égnek, mint az állat. Illetve adtam bele fegyver, hát ez a Mr. Crayfish is fegyver modját, és szerintem ez tök jó amúgy. Egy rifle-t már is készítettem így magamnak, csak még nincsen ammo hozzá, mert nincsen puskapanom sajnos. Na mindegy, nem az a lényeg. Szóval nézzük, hogy milyen spacecraftos dolgokkal kell most készülnünk. Most gondolkodtam a széngenerátoron, amihez copper kell, illetve vas, egy kemence és egy alumínium, hát ilyen vezeték. Na most van 8 darab zöld gyapjum, ugyanis az egyik épületben ott a faluba, még is mutatom nektek, abban az épületben ott, ugye ott volt gyapjú, tehát a talaján zöld gyapjú volt és onnan szedtem. Szóval én azt mondom, hogy ezt most csináljuk meg, tehát még egyszer megnézem a craftingokat, mert én hülye vagyok. Alumínium ingot, alumíniumból van, hát nem sok, igen, van, jó, oké. Itt is lennének a vezetékek, itt is lenne a kemence, és itt is lenne maga a széngenerátor. Na most, ahogy az előbb itt elkezdtem ütögetni a füvet, hát itt valóban ide szeretném ezt az egész dolgot így lerakni. Szerintem jó lesz így is, hogy sorba így egymás mellé mehet. Annyi, hogy majd vigyáznék, hogy a mobokkal még minden lehet, vagy fel fogok húzni ide egy falat, és így a mögött lévő dolgokat kivilágítani. Illetve még annyi, hogy ott csináltam egy farmot, de egyébként a faluban is van szó kb. Felesleges, meg itt kiírtottam kicsit az erdőt itt a mocsárnál. Na jó, megvan a széngenerátor, kéne nekünk kompresszor is, amit tulajdonképpen meg tudunk csinálni szerintem most is. Kompresszor, sima kompresszor. Bocsánat, circuit fabricator, az kell. Tehát kell nekünk egy circuit fabrikátor, vagy fabricator, de utálom, annyira rossz a kiejtésem. Oké, igazából a vezetékek meg vannak, 2 gomb, alumínium, ez nagyon egyszerű. Ezt már is meg tudjuk csinálni szerintem. Itt is vannak a gombok, redstone fákja, kemence, és végül az alumíniumok. Így, és tulajdonképpen meg is vagyunk. Így van. Nagyon jó, megvan a... hát ez az áramkör fabrikátor, azt hiszem így van magyarul, nem tudom, nem nagyon fogom ezeket lefordítani megy a jövőbe, szalka meg súgom. Igen, na most gyémántom már van, ugyanis itt a bányába bányáztam, itt ezen belül itt a föld alatt, ugye indultam így bányászni. Találtam pár gyémántot, úgyhogy ja, ez megvan, szilikont is találtam egy közeli arra lévő bányába ugyanúgy. Szóval igazából megvenjük ezekkel a dolgokkal, akkor mi kéne még nekünk? Kéne egy kompresszor. A kompresszort alumínium, réz, hát envia, nem tudom mennyi vason van, basic wafer, kell gyémánt. Oké, ezt meg tudjuk csinálni, szerintem gyorsan neki is állok. Jó, kell nekünk akkor egy redstone fákja megvan. Kell nekünk akkor egy gyémánt, kell nekünk, mi kell, szilikon, hol van? Itt van szilikon. Mi kellett még?
Redstone ugye maga, ez is megvan. És tulajdonképpen ja, megvegyünk ezzel. Ugyanakkor még lehet áram is kéne neki, szóval lehet meg kell több vezeték, de nem tudom, majd meglássuk. Szerintem rakjuk így össze a dolgokat. Valamit elfelejtettem, úgy érzem. Igen, majd kell a másik craftinghoz, de most nem kell ez. Igen, ezt betesszük így, és nincs áram, úgyhogy kéne nekünk ilyen aluminium wire. Ez nem tudom, hogy működik itt. Aha, itt az output, oké. Akkor ezt kicsit megfordítjuk. Így ne. Szóval elméletileg, hogyha én ebben most szenet teszek, amit mindjárt hozok. Akkor ez most elkezd mindjárt áramot generálni, így van. És működik is a fabrikátorunk, nagyon szuper. A fabrikátorom se kell csinálni ezt a basic micsodát. És hogyha ez megvan, akkor neki kéne állni ugye magának ennek az egész dolognak az összeállítására. Kész is van, én a többi szerintem ki is veszem, ez most el fogja tárolni amúgy, vagy nem tudom, remélem nem fog ez így eltűnni. Jöhet, ugye ez. Na most vas, mennyi vason van, nem tudom, itt van 4. Itt van még, ez kis tötte, ezt közül teszek a helyére egy másik értet, jó, copper mehet. Így, bingo, van, jó, oké, nagyon jó. Nem így kell csillőt, vagy mi ülőt craftolni? 4 darab kell hozzá, hogy kell? Nem, jól próbáltam, oké, mindegy. Megvan. Réz jöhet, alumínium, és össze is állt a kompresszor. Szuper, és aludni is kéne mindjárt egyet. Na, vigyük is oda a helyére a kompresszorunkat. Most azt nem tudom amúgy, hogy a kábelek azok így hogy fognak így működni. Like, hogyha leteszek most egyet ide, hol van az output? Meg input, vagy fasz tudja? Kompresszor, oké, ebből majd tudunk ilyen pléteket csinálni. Gondolom ennek is kell... Ja nem, ennek nem úgy kell, hülye vagyok, ennek rendes szén kell, ezt külön lehet üzemeltetni. Jó, szerintem mehetünk egyébként a NASA Workbench-re, mert ugye ez az előző sorozatban is megvolt, mert az előző évadban úgymond. NASA Workbench, Compressed NASA Workbench, oké, kell Compressed Steel, karok, Advanced Wafer, ez... Ja, hogy ide Redstone Repeater kell most, aha. Ja igen, meg fogjuk tudni csinálni, ugye itt van a szén, vas, stb. Szerintem a vasat be is tehetjük egyébként, még jó, hogy ennyit bányáztam. Hát ilyen, így 8-at körülbelül, és mehet az üzemanyag izommal. És én meg addig szerintem előkészítem ezeknek ugye a dolgait, ugye a fabrikátorba való dolgokat ugye előkészítem, és ja, utána jelentkezem. Itt is lennének ugye az alapanyagok, ezt betöltöttem ide, szóval ez mindjárt el is készül, illetve készen vannak a compressed ironok. És akkor mi kell még igazából hozzá? Hát szén. Szóval, hogyha ide is ide teszek, akkor hülyeséget csinálok, mert így kéne csinálni. Ez kicsit nyersanyag igényes amúgy, de nem baj, csak csináljuk. Kész is van közben ez az Advanced Wafer, de remélem jól ejtem ki, bár valószínűleg nem, na mindegy. Jó, tulajdonképpen 4 darab ilyen compressed steel kell, 2 már meg is van, és utána pedig egy crafting table és egy redstone fákja, az nem egy mint valami. Crafting table gyakorlatilag meg is van, már csak egy redstone fákja kéne, amit bent el is tudunk készíteni, és kész lesz a maga hát workbench. Úgy voltam vele, hogy ide is lerakok inkább egy crafting table-t, már úgyis mennem kell be meg ilyenek, de azért jó, hogyha itt is van. Szóval elméletileg ez most kész is van. NASA Workbench. Hello! Szuper! Itt is van a NASA Workbench, egyből tudnánk rakétát építeni. Na most, hogy körülbelül az előző sorozatnak az alapjához elértünk, én itt beszeretném fejezni ezt a videót, remélem tetszett. A bányászásokat, meg ezeket valószínűleg videón kívül fogom amúgy csinálni. Nyilván fogok ilyen bevágásokat tenni, hogy én ezeket ugye meg is csinálom, tehát nem csak az, hogy becsalom vagy valami, de jaj, nem szeretném ezt húzni az időt, meg ilyenek.
A következő részben szerintem megpróbálkozhatnak egy rakét építésével, nem tudom még, de lehet, hogy szintén bemegyünk az Inversive Engineering és egyéb módokba. Majd meglátom, még kitalálom. Szóval köszönöm nektek a figyelmet, én Norbi voltam, és sziasztok!